Sziasztok, szép estét kívánok mindenkinek, Laska Andrea vagyok, akivel még ugye nem találkoztam. Igen, látom, Zsóka már küldés a jelet, hallható, látható vagyok, köszönöm szépen. Belehoztam ma nektek némi újdonságot. Remélem, hogy nektek is tetszeni fog ugyanaz, amit nekem, megvalóm őszintén, nagyon-nagyon izgatott vagyok, valami fantasztikusan, legalábbis amit láttam, az nekem nagyon-nagyon tetszik. Remélem, hogy ugyanolyan lelkesen fogtok ma este elköszönni tőlem, mint ahogy én most itt ülök. Nagyon-nagyon izgatott vagyok. Én most körülbelül úgy érzem magam, mint a kisgyerek karácsony előtt, hogy mikor bontjuk az ajándékot, fantasztikus dolgok várhatók, és ebből ugye néhány dolgot meg fogok nektek mutatni, legalábbis amiről tudok, tehát azt mindenképpen meg fogom nektek ma mutatni. Dave Score, ugye jelenleg View Trackernek hívják a közösségi oldalunkat, még per pillanat videó megosztást tudunk csinálni, viszont november 15-ére, ugye tudjuk jól, itt lesz a teljes platform, mégpedig ez a forma, mármint ha bejön a kép, jó, kicsit lassan fog betölteni. Tehát itt lesz az új forma november 15-től, és nagyon sok új dolog van, amit tényleg izgatottan várok. Igyekszem majd nem túlzottan lelkesedni, és úgymond megmaradni a tényeknél, és megmutatni nektek, jól összeszedni azt, amit át akarok adni. Tényleg nagyon lelkes vagyok és izgatott, úgyhogy ezt nézzétek el nekem, ennyire nem tudok felnőni igazán, és igazából én ezt nem is bánom. Tehát a Wave Score, amit jelenleg még View Trackernek hívnak, ugye lesz egy logó, illetve egy márkanév változás, és a végleges verzióban Wave Score közösségi médián fogják ugye hívni ezt a közösségi oldalt. Nem véletlenül van benne a média szó, hiszen olyan plusz dolgokat ad ez az oldal, amit más közösségi oldal nem. Tehát emellett viszont ugye ugyanazokat a tevékenységeket lehet űzni rajta, mint azt a melyik másik közösségi oldalon, képek, videók megosztása, barátok követése, csetelése, hozzászólás, lájkolás, stb. Tehát fogjuk, egy igazi közösségi oldalt fogunk kapni, extrákkal, ilyen máshol nincs. Tulajdonképpen, ugye, ahogy ide is írtam, más oldalak előnyös tulajdonságai összegyűjtve, tehát ahogy én látom, a cég nagyon igyekezett ezt összerakni. De amit látjátok, a cégnek fő profilja, hiszen média, tehát egy közösségi média oldalról beszélünk, tehát piackutatás a fő profilja. Mit jelent ez? Tulajdonképpen ugye itt lesz egy reklámfelület, amit azok, akik itt reklámoznak, illetve piackutatás, tehát fognak ide hatalmas cégek jönni, illetve már jelenleg is sorban állnak, és nagyon várják, hogy a végleges verzió ugye elinduljon, hiszen a cégnek a fő profilja a piackutatás, és ezáltal ugye őnekik ilyen kapcsolataik vannak üzleti területen. Mit fog ez eredményezni? Az, hogy a Coca-Cola, a Pepsi-Cola, a Nike, lehet, hogy a BMW-től kezdve, tehát ahogy máskor is mondtam, a gumibugyitól egészen a Jaktig, vagy bármi, ami nemzetközi cégek elsősorban, ők lesznek itt érdekelve, hiszen rengeteg, jelenleg 175 országban üzemel már ez az oldal, és ezek a cégek azért kíváncsiak arra, hiszen nemzetközi cégek, hogy melyik országban, melyik termékük az, amit a legjobban szeretnek, a legjobban tetszik nekünk, ugye felhasználóknak, vagy éppen a konkurenciát szeretjük jobban, vagy éppen őket. Tehát ezekre ugye kíváncsiak, amit viszont nagyon jól tudunk, hogy kérdőíveket nem igazán, tehát többségében így mondanám, nem szeretjük kitölteni, én is köztük vagyok, tehát ha ugye utcán bárki megállít, akkor nem vagyok annak a híve, hogy megállok, és én ottan töltögessek, vagy bármilyen e-mail címemet, adatomat megadjam egy utcán egy vadidegen embernek.
Szerintem nagyon sokan gondolkozunk így. Na most ezt a cég ugye megoldotta, természetesen ez más országokban is így van, megoldotta egy közösségi oldalon keresztül, ahol ugye megvan a bizalom, megvannak az ismerősök, nem kérnek el tőlünk semmilyen plusz adatot, név és szín nélkül, kitölthetünk kérdőíveket, amiért ráadásul itt pénz is, tehát anyagi juttatásban fogunk részesülni. Bizonyára nem én vagyok az egyetlen, aki azt mondom, hogy ki fogom ezt a kérdőívet tölteni. De térjünk vissza a közösségi oldalhoz, könnyebb, egyszerűbb kezelhetőség, meg fogjátok látni, fantasztikus, átláthatóság, sokkal-sokkal látványosabb már most is, de tényleg olyan dolgokat tartogatok, hogy nagyon izgatott vagyok, úgyhogy ezt tényleg nézzétek el nekem, kicsit ilyen gyermek ilyen. Nincs barátszám megkötés, ugye, mint a Facebookon, nem csak 5000 fő lehet a barátod, hanem akár 100 000, 1 millió, bármennyi, ahány embert te ugye magadhoz megszólítasz. Ugye videókat is lehet majd ugye feltenni, ez valamikor majd a későbbiekben lesz. Csatlakozás csak meghívással, tehát valamilyen szinten egy zártságot, hogy mondjam, tehát egy kicsit zártabb közösséget alkotunk ezáltal, tehát tényleg baráti közösséget. És akkor ugye, ami plusz, hogy a közösségi portál használatáért ajándékutalványokat is kapunk. Nem véletlenül raktam be az előbb ezt a kis videót, nem tudom, hogy ki az, akinek esetleg nincs meg a magyar feliratos reklámvideónk, mert akkor esetleg a végén megkeresem és berakom a linket, hogy hol éritek el, mert érdemes ezt az oldalatokra betenni, és így meghívni barátokat, vagy akár ezt megosztani, mert ehhez, ugye aki megnézi ezt a videót, mi az, hogy pontokat nagyon-nagyon jól, oké, Balázs, be lesz téve, ha esetleg valaki tudja ennek a linknek az elérhetőségét, akkor megköszönöm, ha kisegít azzal, hogy én nekem arra most nem kell figyelnem, és beteszi. Tehát ezt érdemes berakni, mert nem tudom, mennyire néztétek, figyeltétek, olvastátok, nagyon jól meg van fogalmazva, nagyon jól össze van rakva a lényeg, tényleg egy zseniális videó, 2 percben megragadta a lényeget, ez tényleg egy meghívó videó. Aztán, ugye, ahogy mondtam, ugye ajándékutalványokat kapunk azáltal, hogy barátaink látogatják, illetve látogatjuk. Nagyon szépen köszönöm, Rózsa, mert ahogy ugye a barátaink látogatják az oldalukat, a sajátjukat, és higgyétek el, hogy sok időt el fognak itt tölteni. Aztán ugye itt van még plusz, ez a zenei verseny, ami ugye egy Megasztár, stb., ugye, amik a tévében mennek, nem tudom mostaninak éppen mi a neve, tehát ez rengeteg embert vonz, és ezek az emberek bizony ide fognak jönni, hiszen ezt nem a tévén keresztül tudják megnézni, hanem ezen a közösségi oldalon, ami bizony nem kerül egy fillérjükbe sem, és ami a plusz, itt úgy lehet, vagy úgy tud mindenki szavazni, hogy nem kell SMS-eket küldözgetni, hanem gyakorlatilag fillér nélkül, tehát senkinek nem kerül költségébe se az, hogy nézi, se az, hogy részt vesz a versenyen, se az, hogy szavaz. Hát nyugodtan bárki tud ingyenesen, bérmentve bárkire szavazni, tehát aki tovább szeretne juttatni, azt ugye tud szavazni. Tehát miről szól a Wavescore? Egy olyan közösségi média oldal, ahol szórakozva a barátok követésével pontokat gyűjtünk, annélkül, hogy észrevennénk, vagy foglalkoznánk vele, egyszerűen szórakozunk az oldalon, ugye, hogy ezt a videó is mondja, és közben pontokat gyűjtünk, az így összegyűjt pontok pedig bekerülnek a Wavescore pontjaink közé, ugye a Wavescore-unkba gyűlnek ezek a pontok, és átalakulnak Cybercoin-nál. A Cybercoinokat pedig amikor ugye jóváírták, gyakorlatilag bármelyik online áruházban el lehet költeni, tehát volt, hogy táblagépet vett belőle,
de cipőt, ruhát, bugyit, bármit, ami megoldható, vagy megvásárolt. A bevétel jelenés, hiszen ugye per pillanat is már megy egy játék, tehát megy a játék, hétről hétre, ugye egy hetes játékok vannak, de még ugye kis összegek azok, amit valójában osztanak, ennél ugye amikor bejön már a reklámozás, bejön a stb. Tehát lesz itt egy-két olyan dolog még, ami meg fogja ezeket a pool összegeket, amiket szétosztanak, növelni, tehát innen ugye egy nagyon nagy összegeket tudhatunk majd a magunkénak, illetve részesedhetünk, nagy összegekből részesedhetünk. És ennek egyetlen egy záloga van, hogy minél több barátodnak mutasd meg ezt az oldalt, ezt a közösségi oldalt, minél több barátodat hívd meg erre az oldalra is. Ugye ne csak a Facebookon legyen barátod, hanem már itt is. Jó, tehát nem is igaz, tehát itt rosszul is van írva, tehát nem a Wavescore-ban, hanem a Wavescore-on legyen minél több barátod. És itt van egy kép, ami már az új kinézetet mutatja. Ezen a képen valójában két dologra hívnám fel a figyelmeteket. Első körben nézzék meg a jobb oldalt, ugye én most másik irányba kéne hajtsam a fejemet, hogy nektek jobbra legyen, de nézzétek meg a jobb oldalt, ugye ott van a Community Pool, $45,000 mutat. Ez nem egy has és nem egy kamuszám, ami mézes madzagot húz el az emberek orra előtt, hanem amikor minden beindult, a közvéleménykutatástól kezdve minden, akkor bizony ezek az összegek könnyűszerrel összejöhetnek ugye a poolban, ami annyit jelent, hogy ez az a pool, amit ugye szétosztanak köztünk, ezért számoljátok ki, hogy akár csak egy $20,000, ne 45, mondjuk azt, hogy 20,000, az mennyi forintban, ha átszámoljátok, nagyon magas összegeket osztanak szét köztünk. Természetesen ugye a játéknak, ahhoz, hogy ebből részesedjünk, van egy játék, ennek van egy feltétele, tehát a semmiért ugye nem fognak, akik ebben a játékban részt vesznek, azok ebből részesülnek. És alatta ugye ott látszik egy banner. Na most, akik már itt látogatják az oldalt, régebben itt vannak, azok tudják, ugye, hogy mozgó bannereink lesznek, tehát egy olyan reklámoldalunk, amit gyakorlatilag, ahogy látjátok, a jobb oldalát a képernyőnknek a 1/4-ét bizonyára el fogja foglalni, és ahogy látjátok, ugye, hogy mennyivel nagyobb, mint a videókép, tehát ugye fölötte is, alatta is túllóg, tehát el lehet képzelni mindenkinek a monitorához képest, hogy mekkora helyet fog ez foglalni, tehát egy hatalmas, látványos reklámbannerek lesznek. Na most a zenei versenyzők ugyanilyen formában ugye meg lesznek hirdetve, tehát mindenkinek a bannerjére rá lehet majd kattintani, és így lehet szavazni a versenyzőkre, illetve azok a felhasználók, akik akár bármilyen üzleti szempontból, tehát erre akár a bannerre szeretnék, vagy a bannert szeretnék igénybe venni, azok ugye elő tudnak fizetni. Na most mindenki, aki előfizet erre a bannerre, az nem egy bannert fog kapni, amivel tudja magát, hanem ugye eddig úgy volt, hogy 3, de mint kiderült, ennél jóval több. Nem akarom azt a számot, amit én hallottam, maradjunk ennél, azért lényegesen kevesebbet mondok, mondjuk 10 akár. Tehát ez, mint tudjátok, beta test verzióban vagyunk, egészen január 1-ig, soha ne felejtjétek el, kérlek, tehát addig lehetnek változások. Lényegesen több kapni fognak akik előfizetnek, mint 3. Na most ez annyit jelent, hogy minden banneren különböző képek alatt reklámozhatod a saját üzletedet, vagy akár adhatod ezt.
Tehát ugye ennek a havi díja $25. Na most, ha mondjuk azt, hogy bannert kapunk, akkor mondjuk a tiéd, 9-et pedig úgymond ki tudsz adni, ha te azt úgy gondolod, vagy azt meg tudod beszélni bármelyik ismerősöddel, barátoddal, aki azt mondja, hogy ő mondjuk lehetőségről is már csak egy komolyabb összeggel tud előfizetni, ugyanis november 15-ig $25 még lehet előfizetőként csatlakozni részbe, november 15-től pedig $249 lesz, illetve január 1-től $495, hiszen nem csak bannerek lesznek benne, hanem egyéb programok is lesznek a csomagban, amik nagyon sokat érnek, és amiket ugye fel fogunk tudni használni. Erről bővebben holnapi nap tudtok információt gyűjteni, jó? Tehát az üzleti részről ugye minden kedden is csütörtökön van szó. Na, maradjunk a közösségi oldalnál, tehát ez egyrészt engem ez is nagyon felvillanyozott, ez a forgó banner, ami x másodpercenként ugye fogja egymást váltogatni színes képekben. Én ezt nagyon jónak tartom, tehát egy mutatós oldal lesz. Középen ugye a videó, jobb oldalon pedig egy végig activity, ugye, ami az aktivitást mutatja, mutatni fogja, hogy például mondjuk a 17. szinteden, ugye, hiszen itt vannak a barátaink, ezt ugyanúgy képzeljétek el, mint a Facebook oldalt, vannak a barátok, a barátaitoknak is vannak barátaik, ugye, tehát hogyha tovább és tovább lépegetsz, megnézed a barátodnak az ismerettségi körét, aztán ott is mondjuk kiválasztasz valakit, és megnézed az ismerettségi körét, és így tovább, és így tovább. Gyakorlatilag ez is ugyanúgy fog felépülni, annyi különbséggel, hogy mivel itt játék van, fogsz arról értesítést kapni, hogy mondjuk neked a 17. szinteden XY után te kaptál 4 pontot, vagy a 3. szinteden XY után te most kaptál 6 pontot, vagy 7 pontot. Ugye? Tehát attól függ, majd ugye ezt is fogjátok látni, hogy aki még nem látta, hogy mennek a pontozások. Arról is fogsz tájékoztatót kapni, ugye, hogy te például szintet léptél ebben a játékban, ugye? Elértél egy következő szintet, az eddig gyűjtögetett pontjaid, most mit tudom én, 500 pont hozzácsapodott a V-score pontjaidhoz, tehát annyival hirtelen megnövekedett, ugye ennek is majd a részleteit el fogom mondani. És egyébként, ha így nézegetitek a képet, biztos, hogy kiszúrtatok már rajta nem egy újdonságot, amiről természetesen fogok beszélni. Ez a kép, hát ezt a képet már ismeritek, ugye lesz egy olyan oldalunk is, ahol videókat, fotókat külön-külön fel tudunk tölteni, illetve egy összesített oldal, ahol a képek és a videók egyben fognak megjelenni. Aztán ez már egy újabb, tehát az újabb verziója, ugye itt az előző képhez is már láthattok változásokat, bal oldalon is, fölül is, ugye a képek fölött, tehát elvileg én ezeket megnéztem, tehát hány oldalt követsz, hányan követnek téged, illetve lesznek neked köreid is a jelek szerint. Ugye ez az utolsó, ez a Your Circle, ez a 427, ez gyakorlatilag a te köreidet jelenti. Tehát még úgy néz ki, hogy ilyenek is lesznek benne, te hány oldalt követsz, téged kik követnek, és köreid is lehetnek. Bal oldalon pedig ugye kicsit másképp, ugye nem cybercoinként van megnevezve a te dollárod, illetve alatta a V-score pontjaidnak a száma, és úgy alatta a chat rész. Lépjünk tovább. Na, ez egy nagyon izgalmas oldal, és akkor itt majd azért visszajelzést nagyon-nagyon örülnék neki, hogy mit szóltok hozzá. Nem azt várom el, hogy ti most újongjatok velem, őszinte véleményeket várok arról, például ugye ez a kinézet. Tehát ugye nem tudom mennyire látható nálatok, most ugye fejlécként, képként ugye megjelent Batman, tulajdonképpen
ugye bal oldalon sarokban látjátok a Wavescore-nak ugye a logóját, az oldalnak az emblémáját, mellette hát mondjuk sötét-szürke sávban, ugye látjátok azt, hogy Play, Business, Ball, a News és az Idle Wave. Tehát külön fület kap minden. A Play ugye a játék. Aztán utána ott van az üzletet, aki előfizető, üzleti partnerként van itt, annak is lesz ugye külön elérhetősége, tehát ő ott el fogja érni az üzleti dolgait. Aztán ott van a Ball, ami tulajdonképpen a te faladat jelenti. Ezt én úgy képzelem el, hogy körülbelül ez olyasmi lehet majd szerintem, ugye, mint a Facebookon az idővonalad, vagy valami hasonló. Valószínűleg akkor a news ugye az a hírek, újdonságok, tehát amit ottan fogod kapni az információkat, és ott van az Idle Wave-nek is egy külön fül, ugye? Tehát aki a zenei versenyzőket meg akarja nézni, szavazni akar rájuk, stb., az ugye egyetlen kattintással el fog jutni hozzájuk is. Tehát egy nagyon mutatós, kultúrált formában lesz elérhető az oldal, és ha picit még jobbra nézek, akkor kereséstől kezdve ilyen-olyan funkciók lesznek, sőt ott azzal a kis piros csengettyű, ugye, elvileg még jelezni is fog nekünk valamit. Hogy pontosan mi, azt nem tudom, de gondolom az értesítéseket, stb. És akkor ugye a saját profilképed oldalt. Bal oldalon, most menjünk le a fehér, illetve egy picit még menjünk Batman alá, ott is vannak ilyen-olyan pici jelek a sötét sávban, tehát valószínű, hogy azok is bizonyos funkciók lesznek, de ezt majd ugye meglepetésként, mert erről még én sem tudok semmit. Viszont a fehér részben nézzünk most, bal oldalon a kék sávban ugye van olyan, hogy a start az oldalunk, aztán a leaderboard, az tulajdonképpen ugye a banner, tehát ott fogjuk tudni kezelni, már az, aki előfizet. Aztán van hát én ezt most itt ki nem olvasom, de különböző, azt tudom, hogy az utolsó az, amit van, tehát mindent el fogunk érni, tehát fölül is, oldalt is lesznek funkciók, amit ugye kezelni tudunk. Jobb oldalon ugye látható lesz itt is a community pool, a chat, stb., tehát a pontozás, és középen ott van az, hogy Hello Page. Na ez az, ami engem nagyon-nagyon lázba hozott, tehát a saját úgymond oldaladon belül lesz egy másik oldalad, ezt én most megint úgy magyaráznám, hogy a Hello Page, tehát ez a szia oldal, tehát egy üdvözlő oldalnak mondjuk ezt, és bizonyára észrevettétek, hogy a Hello Page mellett van egy egyes. Gondolom, hogy sokan sejtik már, hogy ez annyit jelent, hogy nem egy ilyen oldalt fogsz tudni magadnak létrehozni. Gyakorlatilag Facebookhoz hasonlítva, ugye ha valakinek van egy profil oldala regisztrál, azon belül ugye több csoportot, ugye más-más néven létre tud hozni, vagy oldalt, ugye bármilyen, akár üzleti, akár bármilyen oldalt létre tud hozni, ugye? Tehát egy név alatt korlátlan számban, itt is ugyanígy van, a saját neved, a saját profilod alatt annyi ilyen üdvözlő oldalt tudsz létrehozni, amennyit szeretnél olyan témában, amilyenben te szeretnél. Mit fog ez eredményezni? Illetve mit jelent ez, hogy a Hello Page átírható lesz. Tehát nem Hello Page 1-2 lesz mindenkinek a neve, hanem úgy fogod elnevezni, ahogy szeretnéd, tehát olyan nevet adsz neki, vagy olyan, amilyen témában éppen ezt meg szeretnéd valósítani. Szerintem ez fantasztikus, én nekem nagyon tetszik ez a megoldás, színes, látványos, és oldalt, picit ugye a Hello Page oldalnak a jobb alján, ugye látható az, hogy meg lehet majd osztani, vagy akár hát feltételezem, hogy az ott a megjegyzés lesz még, tehát ott is lesznek funkciók, sőt, a kép szerint ugye egyik page oldalról majd át lehet lapozni a másikra, ugye ott vannak a kis lap, hogy lehet bennük lapozni, tehát könnyen elérhető lesz egyik a másik után. Aztán még nagyon jó dolgot fogok nektek mondani,
kép alatt, ugye a Hello Page alatt ott van 4 ilyen kis téglalap, ami annyit jelent, hogy külön fogjátok tudni kezelni a videókat, tehát videók hozzáadása, videók cseréje, aztán a Edit Page az annyit jelent, hogy a Hello Page oldaladnak gyakorlatilag a szerkesztését tudod, ha oda kattintasz, majd ugye megszerkeszteni a saját ízlésed szerint, és ott van az Edit Playlist, tehát szerkeszteni tudod a videó, tehát a lejátszó listádat is. Erre is van egy meglepetésem, de menjünk sorba. Nem tudom nálatok, azt hiszem, hogy talán nálatok is megjelent, ugye itt van egy 2-es Hello Page oldal, tehát a második. Ha az első gombra kattintotok, akkor ott van ugye középen, hogy add videó, ami ott középen megjelenik, első hozzá lehet adni a videókat. Hogyan tudjuk ezt hozzáadni? Úgy, hogyha rákattintotok az első fülre alul, akkor megjelenik ez a panel, úgy látható, és semmi más dolgotok nincs, mint ide behelyezni a videónak a link. Egyelőre, ugye, még nem lehet feltölteni videólinknek a behelyezése, és ugye ott van alatt kicsit jobbra egy ilyen kis kéket, egy ilyen csúszkát láttuk, amit majd el lehet tolni, tehát gyakorlatilag azonnal a kedvencekhez is hozzá tudjátok adni. Egy frissítés, és már bent is van a videó. Ezen a képen pedig, ami megint jó hír, úgy gondolom, hogy most már ugye egy mappában 8 videó van, amit akartuk, nem akartuk ott, mert vagy lecseréltük az összes videót, ugye a sajátunkra, vagy mondjuk elsőnek betettük a saját videót, vagy egy reklámvideót, vagy bármit, és azt osztottuk meg, a többi meg volt mögötte. Na most innentől kezdve el tudod tüntetni a videókat, tehát ha te csak egy videót akarsz megosztani, akkor egyet fogsz megosztani, ha kettőt, tehát ki tudod, el tudod tüntetni a videókat törlés nélkül, tehát ki tudsz belőle törölni, újat tudsz betenni, de akár ideiglenesen el tudod tüntetni, vagy rejteni, mondjuk inkább így, és elő is tudod hozni, amikor te akarod. Tehát ez a funkció is belépett. Aztán a harmadik fülre kattintva pedig ugye az Edit Page, a Hello Page oldalnak a szerkesztése, ugye ott be fogunk tudni, tehát ezekre a szürke kis karikákra be tudunk tenni, tudni beszúrni, feltölteni. Mindig, amikor egy dolgot, egy funkciót, vagy egy elvégeztünk, akkor egy frissítés, és már is tovább. Nem tudom, ez eddig mennyire tetszik nektek. Egy vízés, hogy nem itt magamba ülök és beszélek csak. Jó, örülök. Igazából én is így vagyok vele, nagyon-nagyon várom. Jó, örülök, hogy tetszik, én teljesen fel vagyok villanyozva tőle. Ilyen lesz a statisztikám. Mostani is igen, tehát én valójában az, hogy színesabba szerettem bele, azért azt keltette fel az érdeklődésemet, de valójában ugye az, ami jön, az nagyon-nagyon jó, és ugye hamarosan itt lesz. Tehát ilyen lesz statisztikánk, ugye a játék statisztikánk, amikor is nyomon fogjuk tudni követni, hogy éppen ugye látjátok a színes csíkokat, mondjuk így, tehát hogy éppen melyik játékszinten, az adott héten melyik szinten tartasz, melyik szintet érted el, és hogy melyik szinten ugye hány látogatója volt a csapatodnak, illetve hát a vonaladnak, ugye a baráti körödnek melyik szinten hány látogató volt, és hogy ezekért ugye mennyi pontot kaptál. És akkor a virtuális bankunk, ugye, ahová jóváírások kerülnek hét végén, amikor lezárul egy-egy játékhét,
Első körben ugye bekerül a pirosba mindenkinek jóváírása, x dollár bekerül a pirosba, és egy hét múlva kerül fel a felhasználhatóba, tehát amikor felkerül a felső sorba a szürkébe, akkor onnan fogjátok tudni kivenni, ugye, tehát onnan tudjuk, tehát mi már ugye néhány kipróbáltuk, onnan tudjuk felhasználni, elkölteni, az is nagyon egyszerű, nem tudom, kinéztem meg a V-bankját, gyakorlatilag az alap ugyanez, mint most, egyszerűen csak a formája, a kinézete változott. Minden héten új játék indul, hétfőtől vasárnapig tart egy-egy játék, ingyenes, tehát ez egy ingyenes közösségi oldal, bárki ingyen tud regisztrálni, és aki meg az gyakorlatilag akar, nem akar, részt vesz a játékban, mert a rendszer természetesen figyeli mindenkinek, és amikor oda jut, akkor mindenkinek jóvá fogja írni, hogy utána az adott személy mit kezd vele, de jóvá írja neki. Egyetlen egy dolgot kell tudni, hogyha valaki egyes ideig nem lép be az oldalára, tehát nem használja a közösségi oldalát, nem jön fel, nem nézelődik, le fognak neki nullázódni a pontjai. Aztán van egy olyan, ugye, hogy hit number, ugye most már látjátok az oldalatokon, ezen a héten megint 10 a találati szám. Ez az, amit el kell érni, tehát a Cybercoinot, ha eléri a 10 dollárt vasárnap este éjfélkor, amikor zár a játék, akkor te neked az bizonyos benne, hogy jóvá írják, tehát be fog kerülni a jóváírások közé. Ezek a találati számok hétről hétre, minden játék héten más összeg, 10 és 25 között. Tehát nem lesz soha 9, és nem lesz soha 26, 10 és 25 között lehet bármi, ugye már volt 10, 15, 11, 17, most a héten megint 10, tehát ez az, amit el kell érni. Ha valaki eléri mondjuk vasárnap éjfélkor, záráskor, hogy valakinek 15 Cybercoinja van, akkor neki 15 Cybercoin lesz jóváírva, és ez fog bekerülni a V-bankjába, illetve van egy meglepetés szorzó is jelenleg, ami annyit jelent, hogy lehet, hogy ebből a 15 dollárból, amit úgymond megnyert, összegyűjtött hétvégére, ebből a 15 dollárból lehet, hogy lesz 25, 30, akár, ugye, ennyi. Tehát én azt tudom, hogy volt itt olyan, amikor bizony 70%-os meglepetés szorzó 70% pluszot jelentett arra, amit összeszedtünk. Tehát ha valaki azért, itt vannak olyanok, ugye, akik már összeszednek hetente 200-300 dollárt, most ők ugye valójában hétről hétre 500-650 dollárt kapnak, hiszen ez a meglepetés szorzó igen nagy számban, vagy nagy mértékben megdobja, azért nem mindegy, heti szinten ennyit. És hogyha egyik héten megtudtad, akkor nagy esélyed van arra, hogy a másik héten is ugyanezt el fogod tudni érni. Ugye ezek a számok azért hétről hétre, ugye a barát számok után növekednek. Tehát véget ért egy hét, a fennmaradó pontok átkerülnek a következő hétre, de csak azoknak, akik nem érték el az adott héten a találati számot. Tehát ha valaki ugye most az adott héten nem éri el a 10-et, csak a 9 vagy 8-at, tehát 10 alatti számot ér el, az nem veszít el semmit, a pontjai megmaradnak, tehát vigyázat, a wave-score pontok megmaradnak, ha 1000, akkor 1000, ha 2000, akkor 2000, és annyit viszel át a következő hétre, tehát következő hét elején te nem nulláról indulsz, hanem arról az összegyűjtött X pontszámról. Azok viszont, akik elérték a találati számot, vagy azt ugye meghaladták, azoknak jóvá lesz írva, tehát az ő pontjaik lenullázódnak, és nekik a következő héten ugye értelemszerűen nulláról fog indulni, hiszen ők már
kaptak jutalmat, és itt látszik a cégnek a nagyvonalúsága is, tehát azért, mert nem értél el egy adott játékhéten annyi pontot, hogy neked abból jutalmad legyen, jóváírásod, nem veszi el a pontokat, nem nullázza le, hanem tovább lehet vinni. Természetesen beta-teszt verzióban vagyunk, úgyhogy ezt szeretném hangsúlyozni, hogy bármikor előfordulhat változás. Nem hallottam róla, hogy ilyen változás lesz, de bárhol, tehát akár az oldal kinézetében, bármiben, egészen január 1-ig beta-teszt verzióban vagyunk, addig előfordulhat változások. De én úgy látom, hogy ami változás van, az mind csak javítás, tehát egyre jobb és jobb lesz. Tehát ugye, aki nyertes, tehát annak bekerül a V-bankjába a pontok, és a dollár, a pontok lenullázódnak, és következő héten, ugye az elején is mutattam, következő héten kerül be a kivehető összegek közé, tehát a felhasználható összegek közé. És akkor itt van egy olyan, hogy hogyan számolják a pontokat, tehát ugye a globális poolnak az értékét azt mindig látjuk, ugye 2000-3000 dollár, ami ugye fölmehet a 45 az fölé is, tehát ugye nagyon magas összegeket érhet el. Tehát ezt a pool összeget elosszák a globális pontoknak a számával, a tietekkel, az enyémmel, tehát mindenkivel, aki ugye itt látogatja az oldalt, el van, erre kijön egy pontérték, ez az egy pontra eső pontérték lesz a Wavescore pontjaiddal megszorozva, és abból jön ki a Cybercoin-nak az értéke, amint látjátok, egy Cybercoin egyenlő 1 USA dollár, és ez az 1 USA dollár, ez már a vásárlási érték, tehát ezt már nyugodtan szorozhatod forintra fel, ezt fogod tudni elvásárolni. És itt igazából a cégről szólnék még néhány szót, tehát ugye nincs más ilyen, nincs még egy ilyen oldal, mint amilyet most itt megterveztek, megszerkesztettek, kitaláltak. Tehát ugye a koncepció ereje rengeteg új embert fog idehozni, rengeteg embert érdekel, és ugye hamarosan várható, hogy magyar nyelven is megjelenik, tehát gyakorlatilag november 15-ig már magyar nyelven is elérhető lesz. Amint láttátok, nincsenek ugye litániák írva szövegesek oldalak, hanem igazából nagyon röviden egy-egy szó, azt viszont könnyű lesz akár angolul is megtanulni, ha az ember megnézi a funkciókat, vagy addig is akár egy fordítóba beírja, aki nem tud angolul, gyorsan rá lehet jönni, hogy mi a funkciója. Ugye egy új innovatív műfajt találtak ki, nincs konkurenciája, le is van ugye ez a játékos forma védetve, és ugye az adatbányászat, amiről beszéltem, ez ugye nem a te nevedet, címedet, telefonszámodat kéri, hanem egyáltalán csak azt fogja megkérdezni, hogy te ennek a cégnek ezt a termékét szereted, nem szereted, miért nem szereted. Tehát egy közvéleménykutatást takar az adatbányászati stratégia. Tehát ugye ilyen formában, hogy fölvitték online egy közösségi oldalon, tehát ha te akarod, akkor kitöltöd azt a kérdőívet, ha nem akarod, akkor nem. Értelemszerűen, ha te ebből Cybercoin-t akarsz, azaz levásárolható összeget, akkor ki fogod tölteni, rá fogod szánni azt a néhány percet. Korlátlan nézettség, korlátlan látogatottság, korlátlan barát, tehát korlátlan gazdasági, üzleti lehetőségeket is takar, és eddig ugye nem tapasztalt virtuális növekedést az oldalnak úgy, hogy a marketingből származó dollárok per pillanat még nincsenek is bent a rendszerben. Ennek ellenére rengeteg embert fogunk tudni ide vonzani, akár melyik részét nézzük, de ha nézzük csak a zenei versenyt, nagyon-nagyon sok egyrészt versenyzőt, aki ugye indulna ezen a versenyen, ő is fogja hívni a saját rajongóit, és tulajdonképpen ugye mi is erre nagyon sok barátot még ide tudunk csábítani erre az oldalra, hiszen
az is egy külön szám lesz, tehát ilyen nincs máshol. És akkor ki ez a cég, ki a tulajdonos, tehát a vállalati vezetőségről néhány szóban. A technológia fejlesztője és kezelője az indiai McCoy Analytics, ők fejlesztik és kezelik is ezt az oldalt, bármi változtatás történik, ezt ők eszközlik, tehát ők fejlesztik le, illetve ők azokat napi szinten felügyelik ezt a rendszert. A technológiát pedig tervezte és forgalmazta Controller Media, tulajdonképpen ugye ők a Controller Media ennek a Wavescore közösségi oldalnak a tulajdonosa, tehát ő volt az, aki, ugye a Kai Thomas a tulajdonos, aki ezt megálmodta, megtervezte, és ugye ő az, aki forgalmazza, tehát a nagy közönség elé bocsátja felhasználásra. Ennyi lett volna mára. Remélem, hogy tetszett, amit láttatok. Ha van kérdés, akkor mondjuk egy i betűvel jelezzétek, hogy ha van valakinek kérdése, nyugodtan írja be, megválaszolom, vagy akár visszalépünk arra a képre. Nincs kérdés. Nem aludt el senki, mindenkinek tetszik az új oldal, ami jön hamarosan. Jó. Jó, Mihály, gondolom, a nem az azt jelenti, hogy nincs kérdés. Rendben. Hát akkor megköszönöm, hogy itt voltatok. Remélem, hogy sok jó dolgot tudtam mutatni. Jó, hogy nem aludtál el. Tökéletes, ennek igazán örülök. Jó? Tehát remélem, hogy ti is vagytok már legalább kicsit vagy fele annyira izgatottak, mint én. Köszönöm még egyszer, hogy itt voltatok. További szép estét kívánok nektek. Sziasztok!